Még mindig fur így hónapok után visszatérni az LPS videózáshoz. Hé, Adél, mit fogsz csinálni a diploma után? Ugyanazt, mint 11 évesen. És vagyok annyira őrült, hogy még élvezdem is. Szóval, mit szólnátok hozzá, ha most készítenénk egy kannibál folytatást? A 2 befejező részt. Őszinte leszek, ez már a második alkalom, hogy neki kezdek ennek a forgatásnak. Ugyanis még előző évben valamikor, kb. Pont ekkor, tehát augusztus-szeptember környékén leforgattam az első 2 jelenetet, csak nem voltam vele megelégedve, meg azért már éreztem magamon, hogy fáradt vagyok, meg így már a suli az valamennyire elvette az időmet, szóval úgy voltam vele, hogy jó, ezt inkább hagyjuk, kezdjük előről később. És most van a később. A kannibálról viszont azt kell tudni, hogy talán az az egyik legrandomabb sorozat, ami valaha volt a csatornámon. Még 2012-ben készült voltam, vagy 11, és nagyon szerettem Kesának a Kannibál című számát, és így valamit akartam vele csinálni. Igazából fogalmam sincs, hogy miért. Aztán megszületett a kannibál sorozata maga 3 részecskéjével, meg hát annak a sztorinak kb. Semmi értelme nem volt. Korridan, amikor már végre beindulna a sorozat, kiderül, hogy elrabolták a főszereplő apját, az így a következő részben így elfelejtődik, és így nem történik semmi. És voltak emberek, akiknek ez tetszett, és azóta is várják a folytatást. Vagy már nem, mert felnőttek. Szóval igyekszem most nektek egy olyan folytatást csinálni, ami megérte a várakozást. Meg persze úgy csinálom, hogy ne kelljen megnézzétek az előző 3 részt, hanem meg lehessen nézni úgy magában is. Minden fontosabb háttérszál el lesz mondva, szóval nem maradtok le semmiről. Na jó, nem húzom az időt, nézzük a színteret! Ugrunk ide, ahogy az eredeti sorozatnak is folytatódnia kellett volna, Katie szervezi, hogy megmentse az apját. Csak hát anyuka nem díjazza az ötletet, tesó meg nem akar csatlakozni. Szóval szegény Csórika egyedül marad. A háttérről még annyit, hogy egy erdőbéli kis kulipintyóban vagyunk, szóval ezt igyekeztem is úgy átadni a berendezéssel. Más nagyon ide nem tudok hozzáfűzni, szóval felvétel. Kézjelzés, hogy innentől már élesbe megy. Szó sem lehet róla. És a nyakláncról se. Ebben anyám. Ő itt a főszereplő húga Stella, akit eddig másik figura játszott, de mivel több sorozatban is játszik, ezért gondoltam okosabb, ha inkább kicserélem egy másikra. Meg hát én Zep is vagyok. Csak mondom. Milyen stabil falai vannak ennek az iskolának. Tök reális. Jön az osztálytermes jelenet, ahol először látjuk Taylort és Rachelt, a főszereplőnek a 2 legjobb barátnőjét. Üdv a barna és krém színűek osztályában. Ő ott egy egész padot elfoglal a füzetével. Felöltöztetni nem akartam őket, mert hát minek háttérkarakterek. A 3 főszereplőre azért kéne valami hacuka. Meg hát egy fürdés sem ártana. Meg nálad? Igen, ezzel már kéne kezdeni valamit. Elég régóta. Ő még viszonylag új, az orrán lévő kopás annyira meg nem zavaró, szóval ő maradhat így. Jéj, nem kell fürdenem. Na gyertek! Sika. Nem tudom eldönteni, hogy ezek a rózsaszín foltok eleve rajta voltak, csak nem vettem észre, vagy most jöttek ki. Sika. Ügyes kis kutya, jó műanyag figura. És akkor lássuk, hogy Bellán hogyan tudunk segíteni. Úgy értem, Taylor. Na, alany a műtőben. Eskütőbb fény van, mint amennyi látszik. Mivel egyelőre más nincs, ezért temperával próbálkozom meg, és ezek sem éppen a legjobbak, de hát egy próbát megér, és legalább le lehet mosni. Aztán a végleges festést majd vagy körömlakkal, vagy akrilfestékkel fogom megcsinálni, de most egyelőre csinálom. Bemutatom nektek a javított Bellát. Hát nem éppen a legszebb javítás, de talán szebb, mint kopottan. Amíg Bella, az a Taylor szárad, addig kirakom nekik a ruhájukat, aztán mivel csúnyán besötétedett, holnap folytatjuk. Jó reggelt, osztály! Folytathatjuk a forgatást. Bella megszáradt, bár eléggé furán néz ki, szóval ez semmiképpen sem fog így maradni, de egyelőre jó lesz. Ezt nézzétek, de gyönyörű az ég. Imagine csak nézed az eget, aztán pedig random az utcáról hallod a Spinning Monkeys zenét. Ugye fantasztikus élmény, amikor kihívnak a táblához, de meg nem tud semmit. De kicsengettek, szóval irány a folyosó. A folyosó kinézetét úgy akartam megcsinálni, hogy ne hasonlítson az eddigi filmjeim sulis hátteréhez. Ezt főleg a színekkel, a szűkebb berendezéssel és a szekrényekkel próbáltam elérni.
Ez a szerencsétlen pedig most itt fog várni a sarokban, hogy szerelmet valljon a főszereplőnek. Na de akkor csapassuk. Milyen fura béka feje van így, és még homályos is, mert fókusz. Most mogormán volt, mint állt. És ne oda fókuszálj, hát nem látod, hogy itt van előtted ez a kutya? Miért Bella érdekel jobban? Rövel volt, mint... És folytatja tovább, hát ez hihetetlen. Akkor tessék, majd Bella valahogy elbújik mögé, de még így is azt egy darab szemét is inkább azt veszi, mint Sebastiánt. Nézd, ő. Ez a figura kell nekem. Jó? Oda közelítek. Tökéletes, maradjon is így, köszönöm szépen. Igen, néhány dolog az másképp van, mint az eredeti sztoriba volt. Mint például ez, ahogy Sebastian próbálkozik, és Taylorék próbálnak neki segíteni, illetve, amit még nem említettem, ebben a sorozatban is volt 3 bunkó, bullyingoló lány, de azokat végül teljesen kiszedtem, mert egyrészt már nagyon klisés, hogy minden egyes suliba kell 3 ilyen borzadvány, és a sztorihoz semmit sem adtak hozzá, szóval minek legyenek. Én már végeztem, folytatása következik. Most. Ugrottunk egy napot, és a mai 2 jelenetünk Katie szobájában fog játszódni. Próbáltam ebben a szobában is érzékeltetni, hogy egy kis erdőbéli kunyhóban vagyunk, főleg a színekkel és a fabútorokkal. Meg most nem akartam nagyon kicsicsázni, hanem csak ilyen egyszerű. Azt ne kérdezzétek, hogy miért van ott. Írnom. Igen, az a Technics-es papír, gondoltam berakom easter egg-ként. Ez az a jelenet, amikor Katie megszökik otthonról, de mielőtt elmenne, meghallja az anyja sírását. Gondolkodtam rajta, hogy lehet, hogy fura lesz, hogy elvesztette a férjét, és nem nagyon látjuk őt szomorúnak, hanem csak így elfogadja, de legalább megismerjük így az anyuka gyengétebb oldalát. Kezdjük a bömbölést. Csápos csapó! Közben próbálom visszatartani a nevetést. Azt várom, hogy anyám beüljön megkérdezni, hogy mi bajom. Igen, ez a sajtó, de csak azért, mert nem találtam a másikat. Igen, csinálnom vagy nyomtatnom kellett volna inkább egy barna ajtót. Csak lusta voltam, sorry. Szóval kaptok egy easter egg-es ajtót. Új, visszatértünk egy elég spontán jelenettel. De így is talán egy hangyányit megismerhetjük jobban Rachelt és Taylort, hogy milyen otthoni körülmények között élnek, meg így az is be lesz mutatva, hogy ki hogyan oldotta meg az otthonról elszökést. Viszont itt bukok le, hogy nem néztem meg rendesen a 3 részt, ugyanis Bellának van egy apja, akivel egész jó a kapcsolata. Well, azt nem kell észrevenni senkinek, ez egy másik dimenzió. Na, rendben kicsim. És most végre újra kint vagyunk a szabadban. Természetesen valahol dübörög a zene, a szomszéd gyerekek ordibálnak, valaki füvet nyír, és macska, mert hát ugye az epés kannibálból nem maradhat ki a fenevad. És te örömmel vállalod a szerepet. A kamerát meg elfelejtettem feltölteni, szóval van 10 percen felvenni ezt a jelenetet. Oké, most már elment, de most meg hirtelen zajongani kezdett megint mindenki. És most már csak 9 percem van. De akkor gyorsan kezdjük. Bocsánat, meg ki... Még valaki? Jól van, mögé szervezte az udod, de... csak én... Miért mindig akkor a kutya, amikor elindítom a felvételt? Természetesen hangyák nem maradhatnak ki a háttérből, mert hát ez a kannibál. Megint itt a macska. Cicuka, a leszállópályán állsz. Szia, Mazsó! Oké, végre kész a jelenet, viszont le fog merülni a kamera, szóval azonnal megyünk tovább. Ez most egy ilyen eléggé lustán összerakott, idézőjelesen tanterem. Csak annyi a lényeg, hogy Katie valamit nagyon szeszmetől az órán, ami feltűnik Taylornak. Szóval fölöslegesnek éreztem egy egész tantermet összerakni most. Csak egy óriás macska a busz megállóban. Egy fagyihoz. Oké, akkor hol... Nem tudok videózni, mert folyamatosan itt bújik ez az állat. De nem fog szerepelni benne. Neki itt tökéletes, úgy gondolta. Jön a tigris. Jön a tigris. Vagyis hát te nem vagy tigris, te egy tehén vagy. Akkor ő most oda megsértődik. Hogy hiszel a drága? Próbáltam nosztalgikusra felvenni ezeket a részeket, amik hasonlítanak a régi Cannibal Music videómra, amit pont 10 éve csináltam. Nézzétek ezt a fantasztikus tantermet! Ezek meg Katie Krix-Krax körmelései. Amúgy ez a papír is a Ferrisből van. Katie titokban a tündérek után kutat. Na már most, sikerült megcsinálnom mindazt, amit még a nyaralás előtt megszerettem volna, szóval most 1-2 hétre elutazom, és utána folytatom a forgatást. Ezek voltak nagyjából a könnyebb részek, most jönnek majd a nehezebbek. De ezen még tudok nyaralni az agyaláson is. Mi? I'm back! Milyen
mielőtt forgatnám a folytatást, elkezdem megvágni, ami megvan eddig. Így egy kicsit átlátom, hogy eddig mi van, esetleg kell-e még valamilyen jelenet, és még nincs energiám forgatni, szóval inkább szerkesztek. A szerkesztésről már meséltem bővebben a többi hogyan készült videóban, így azt nem részletezném. Ugye az Adobe Premiere Pro-ban dolgozom, és a szerkesztés első szakaszában csak a helyükre illesztem a snitteket, kivágom a bakikat és a hosszabb szüneteket, de komplexebb effektekkel még nem foglalkozom. Nem tudom micsoda, de fun. Ilyenkor javítok még a hangproblémákon, ha esetleg túl hangos vagy halk, javítok a fényeken és a színeken, és ami nagyon zenéhez kötött, azt már zenével együtt vágom össze. Na, elkészültem az eddig felvett felvételek nyers vágásával, de mielőtt folytatnám a forgatást, még van pár dolog, amit el szeretnék előtte intézni, és most be is mutatnám nektek, hogy milyen multifunkcionális kis masina vagyok. Ennek a videónak a készítése közben dolgozom még a Fly Ladies új filmjén is, amiről majd egy másik videóban mondok több infót. Emellett dolgozom még az új termékmintákon, amiket a Kannibállal együtt tervezek kirakni, ezzel hype-olva a régi sorozat visszatérését. A napokban bele szeretnék még kezdeni egy nagyobb rajzos animációs tutoriálszerű projektbe a rajzos csatornára, és mostanában szeretném megcsinálni a diplomafilmem hogyan készültjéről is a videót, ami majd csak ilyen 1-2 év múlva kerül ki az internetre a diplomafilmemmel együtt. Illetve most a felvételkor van szeptember, és ideje lenne belekezdeni a 11. évfordulós animáció tervezésébe is, hogy kényelmesen el tudjam készíteni januárig. Itt pedig, hát ez a felvétel hogy került ide? Ez nem videó lesz, csak éppen Genshinezem. Na, nem tehetek róla, most jött ki Sumeru. Muszáj felfedeznem, annyira gyönyörű. Kollai az új kedvenc karakterem, annyira cuki. És mielőtt folytatnám a kannibál forgatást, lehet belekezdenék ennek a hogyan készült videónak a szerkesztésébe is. Multifunction power, let's go! Ui! A köbi jelenetek a párizsi szálláson, azaz Sebastian nagybátyjánál fognak játszódni. Mivel egy gazdag nagybátyusról beszélünk, aki Párizsban lakik, ezért szerettem volna egy modern, művészi lakást összehozni, panoráma kilátással meg ilyenek. Ehhez kerestem inspirációkat, illetve a kilátáshoz képeket, aztán ezeket kinyomtattam, kivágtam és felhasználtam. Bevallom, először kétségbe voltam esve, hogy hogyan tudnám ezt jól megcsinálni, ezt a hátteret, de aztán végül ez lett belőle, és tök büszke vagyok rá. Hallottam valamit lentről, pedig egyedül vagyok itthon. A forgatásban majd csak holnap kezdek bele, és több, hosszabb jelenet itt fog játszódni. Még olyan is, ami majd a következő részben nyúlik át. Viszont lesz, ami este játszódik, szóval az lenne logikus, hogyha kinyomtatok egy olyan kilátást, ami esti fénykép. Nem feltétlen ugyanerről a részről, ami nappal készült, mert nem hiszem, hogy készült ugyanilyen esti verzióban, de ezt ne vegyétek észre. A nappal játszódó felvételek után észrevétlenül kicseréltem az ablakokat az esti kilátásra. Akkor folytassuk! A pezsgő kiöntést úgy tervezem csinálni, hogy ebbe a kis kupakba raktam egy kis málnaszörpöt, és van nekem egy ilyen kis pipettám, ezzel felszipolyozom, és úgy rakom bele azokba a kicsi poharakba. Hát nézzük, működik-e. Úristen, is sikerült. Ezt nézzétek, ki se jön. Alig látjátok, de ott van benne. Így. Nem, még így is benne van. Nem, most kijön. Jó. Vízes lett a föld. Oh no. Pezsgőben fürdök. Gyerekek, 18 éves korotokig ne igyatok alkoholt. A málnaszörp finomabb. Mivel sajnos nem tudok átugorni Párizsba, ezért a Párizsban játszódó jeleneteket úgy fogom felvenni, hogy egyrészt nyomtattam pár hátteret, illetve az internetről vettem felvételeket, és felhasználtam olyanokat is, amiket még én csináltam, úgy 5 vagy 6 évvel ezelőtt. Hát nem tök olyan, mintha Párizsban sétálnék. Mondjuk az a gáz, hogy látszik az árnyékom. Ezt a képet is az internetről vettem, de csak olyat találtam, amin emberek is vannak, de hát ebben a filmben nem lehetnek emberek. Szóval fogtam magam, és kiphotoshopoltam őket. Most ebből 2 torony lett. Még az árnyékuk sem maradhat. Még az Eiffel-tornyot is el akarom tüntetni, ha akarom. Bum. Volt itt egy Eiffel-torony. Vannak még ott apró hibák, de ezt nem kell észrevegyétek. Képzeljétek el, mintha tényleg itt lennénk, jó? Itt a kocsi. És hogyha beleközelítünk, akkor elvileg így nem kéne látszódjon, hogy wow. Na, ez így nagyon menőn néz ki, legalábbis kamerán keresztül. Az ablakokba azért tettem zöldet, mert majd ezt fogom helyettesíteni valamilyen másik felvétellel, mintha tényleg egy kocsiban lennének, ami megy. Annyira kár, hogy nem lesz több felvétel, pedig annyira jól néz ki, nem tudok betelni vele. Kinyomtattam egy kocsi ajtót, kinyomtattam az ablakát, oda tettem a telefonom, és ezen el fogok indítani egy ilyen videót.
Kész a bunki. Telepakoltam sok-sok olyan maradékkal és papírral. Természetesen itt is vannak nixes papírok, meg egyéb random dolgok, mint például az a cica, meg van ott egy wifi kód is, szóval olyan lehet nézegetni mindenféle easter egg-eket. Szóval Katie ide jönnek a tucokért, néhány infót is megtudunk Katie-ről, meg a kannibálokról, meg találnak pezsgőt. Egy kis hangulatfény, valahogy így. Annyira kellemetlen, hogy legalább másfél órát dolgoztam ezen a hátteren, és már végeztem is a forgatással. Lehet elpakolni. A laboratóriumban játszódó felvételek előtt tartottam pár napszünetet, ahol folytattam a szerkesztést, elsősorban a zenék és a hangeffektek kiegészítésével. Ha valamihez nem volt hangeffektem, akkor arra rákerestem és letöltöttem a nekem megfelelőt. Mi ez a repülő hang? Közben találtam ilyen szépségeket is. Most van szeptember 8, és augusztus 8-án kezdtem el forgatni a kannivált. Ezek itt mind a hozzá tartozó nyersanyagok. És még van hátra bőven. A következő egy hétben a film elején lévő animációs részen dolgoztam. Ehhez elsősorban a Disney Raya és Moana filmjeiből vettem inspirációt, és mivel szerencsére mindkét film artbookja megvan, így azokból is tudtam ötleteket meríteni, főleg mintázatokhoz és ahhoz, hogy hogyan meséljek el egy történetet ilyen egyszerű ábrázolásokkal. A mozgatnivaló képeket külön-külön rajzoltam meg, amiket aztán After Effects-ben keltettem életre. A síkszerűséget pedig próbáltam áttörni térbeli mozgásokkal is, mintha benne lennénk az illusztrációban. Jaj, ne! Megettem a napot! Közben csináltam pár apróbb effektet Katie telefonjához. Egy hét után folytattam a forgatást is a laboratóriumban játszódó jelenettel. Ilyenek lettek a laboratórium folyosója, amiknek a falai nem túl stabilak. Talán ez volt a legidegesítőbb rész felvenni, mert folyamatosan estek szét a falak. Pouvez pas entrer ici. Je dois voir par mon père. Voir mon bébé. Dois voir. Oui, je parle un petit français, mais j'ai traduit surtout avec Google et je l'ai là avec toi. Et ma prononciation n'est pas la mieux. Cette langue est environ longue. Y a-t-il des téléspectateurs français ici? A laboratórium professzorainak ruháját zsepiből csináltam meg, nagy nehezen. Nem éppen a legjobbak, de megteszik. Az asztalom alá került egy menci kis fogda. Viszonylag egyszerű, ez sem túl stabil. Nem. Ennyi. Na hát itt az idő csicsikálni. Mert most leforgattuk az összes jelenetet az első részből. Vagyis még hiányzik az előzetes. Megsúgom, ilyenkor még egy kicsit... Miért lett ilyen sötét? Szóval megsúgom, hogy egy kicsit még zavaros, hogy mi fog történni a második részben. De most egyelőre rákoncentrálok az előzetesre és az első részre, hogy azok kikerüljenek, miközben a második részen dolgozom. Szóval, folytatása következik. Vagyis a videónak még nincs vége, csak szünet jön. Nézzétek, közben lett egy diplomám. Rachel szobája, az eredeti sorozat második része szerint, és még a ruhák is ugyanazok, nagyjából. Kukut. Szóval, van most nekünk itt két csoportunk. Itt egy adag laboráns, akik köpenyre várnak, ők pedig itt az első kannibálok, akik szemfestést kapnak. A szemeket temperával festem le, mert azokat később le lehet mosni. Igaz, kicsit maszatos lesz utána, de később lekopik. Úgy néz ki, mint valami elcseszett gekkó. Kamerán keresztül annyira nem rossz, mint élőben, de remélem a többi az jobb lesz. Közben van nekem egy visses Katie klónom, ide rakom mellé az eredetit, hogy lássátok a különbséget, és mivel őt nem merem bekoszolni, ezért gondoltam rajta próbálom ki először a szemfestést. Elnézést a rémálmokért. Szerintem ez kancsal. Nem mint valami fogyatékos gekkó. Egyszerűen néz ki ijesztően és viccesen. Apa és lánya. A két fogyatékos gekkó. Nem biztos, hogy ez a szem jó ötlet volt. A következő helyszínünk eléggé szokatlan, ugyanis ez egy mosógép. Hát ilyen helyen se forgattam még, de hát nézzétek már, eskütök menő. Főleg lámpával. Így nagyon menő. Hát weblap tervező nem leszek, de tessék, itt egy hírportál. Oké, ezt viszont most ideje lemosni egyelőre. Reméljük le is jön rendesen. Na, egész szépen lejön. Jól van. Pont mint újkorában. És még vagy 3 árnyalattal világosabb is lett. Rendesen le kell sikálni, és már semmi se látszik. Indexképfotók be like. Elképzelés, valóság. Oké, azt hiszem készen vagyok az előzetessel. Csak nem tudom eldönteni, hogy most tetszen, vagy cringe-eljek rajta. Mert végül is hozza azt a jó kis bizsergős érzés, de ugyanakkor úgy érzem, hogy lehetett volna jobb is. Csak az a baj, hogy ezekkel a figurákkal nem nagyon lehet jobbat csinálni. Megnézzetem a hugommal, aztán ma szerintem ki is rakom. Mármint a videót, nem a hugom. Próbálj majd nagyon feltűnően reagálni dolgokra.
Ezt te vetted fel? Én mindig imádom, ahogy franciázol. Amúgy jó, nagyon tetszik. Jó lesz akkor? Jó lesz. Nem cringe. Dehogy cringe. Hol van a mosogatós? Az most ebben nincs benne. Az majd az első rész végén lesz. Még ezt várom. Oké, kint az előzetes, és nagyon izgulok. Konkrétan alig mertem kitenni az előzetes, mert nagyon féltem, hogy mit fognak szólni hozzá. Gondoltam, hogy izgulni fognak, csak nem voltam benne biztos, hogy elég jó-e. És annyira jó látni, hogy az embereknek tetszik. Amúgy a hugom is azt hitte, hogy japán. Pedig ki van az elején írva, hogy Párizs? Bár igaz, olyan furán japánosan beszélek franciául. Na lássuk, hogyha frissítek, akkor most mit mutat? What? Nem már, konkrétan utolsóként teljesít. Ezeket nem érnek, mert ezek ilyen reuploadoltak voltak. Szóval konkrétan ez az előzetes most így utolsó helyen van. Anyway, visszadolgozni. Az ezután következő pár napban apuka kalandjait rajzoltam meg. Erről nincs sok felvételem, mert kicsit belemerültem a munkába. Bocsi. Olyan kár, hogy nem tudok komoly jelenetet csinálni, mert egyszerűen olyan cuki az arca. Look at those precious babies. Look at those poor babies. Készen van a rajzolt bevezető. Fáradt vagyok. I finally have them all. Az első részt 5 részletre szedve szerkesztettem, azt a mindenit micsoda nyelvtörő. Majd a végén összevágtam őket. 32 perc. És most reggel van, készen van a teljes első rész. Csak majdnem 2 hónap kellett hozzá. Természetesen megnézettem a hugommal. Annyira jó megcsináltad, én mindig imádom. Te szíves a naposoknak. Hogy igen. Ez az apjának a barátja. Apa! Daddy! Tehén! Francia tehén! Ha jön a gazdag csávó, és majd megmenti. Most jön a kedvenc részed. Micsoda? A mosógép. Ja, mosógép! Ez tök jó lesz! Tök vicces innen nézve, mert pont a pohárban van a Sebastian. Jó éjszakát, gyerekek! Did you like it? I like it. Thank you. És néhány dolgon változtatnom kell, szóval azokat még javítom. Viszont most a kérdés, hogy mikor legyen a premier. Mivel péntek van, gondolnátok az a logikus, hogy majd szombaton vagy vasárnap már ki is teszem, de nem. Ugyanis egy hét után is szerencsétlen előzetes az még mindig az utolsó helyen van. Szóval, ja, hát ennél a premiernél sem fogunk rekordokat dönteni, de még várok úgy egy hetet vagy kevesebbet, hogy hát ha még több embernek feltűnik az előzetes. Talán nem a legjobb ötlet, de raktam ki egy szavazást, hogy mikor legyen az első rész premierje. Szóval, ja, kíváncsi leszek a válaszokra. Közben pedig, igen, megint kijött egy új Genshin frissítés, de mellette azért összedobtam az első rész indexképét is. 2 napja van kint a szavazás, most van kedd, és a szerda nyert elég nagy fölénnyel. 803-an szavaztak, szóval 803-nak a 64%-a 513,92. És remélhetőleg ez az 500 ember tényleg ott lesz a premiéren. Akkor ideje a szavazást lezárni és kirakni a premiért. Egy videó feltöltésének menetéről már több videómban is beszéltem. Megírom a videó alatti leírást, amit általában nem olvas el senki, beállítom a videó végi linkeket, aztán ütemezem a premier időpontját. Van a YouTube-on egy ilyen fantasztikus beállítás, hogy be tudom állítani, hogy milyen témájú legyen a visszaszámlálás a premiernél. És tök jók vannak. Valószínűleg ez lesz. És van még a drámai, de ez is túlepik egy LPS videóhoz. De annyira használni akarom. Ahogy mindent beállítottam, nyilvánossá teszem a premiért, és megosztom Facebookon és Discordon. Már csak 1,5 óra van hátra, úristen emberek, mindjárt kezdünk. És vagyunk eddig 200-an, és egyedül moderálom a chatet. 400-an vagyunk. Let's go! Dobog a szívem, mint állat. Csak egy. No! Csak egy. 2. Csak 2. Let's go! Ezt írja a dél, ez mi? Hogy kihalt a chat a montás idejére? Lesz, és benne vagy. Remélem nézed. Annyira vicces, hogy a chaten egyre több az olyan, akinek mennie kell, és közben meg egyre többen vannak a nézők. Az ilyen emberek hogy kerülnek ide? A sok Jani! Bra. Még egy 100-as. Oh no! Mosógép. Yay! Na, az első rész már az 5. helyen van.
Imádlak, Cseni. Oké, nagyon belemerültem a kommentek olvasgatásába, aztán meg elkezdtem más csinálni, és elfelejtettem összefoglalni a dolgokat. És igen, ez most így elalvás előtt jutott eszembe. És nem akartam holnapig várni, szóval most gyorsan letudom. Szóval iszonyatosan jól fogadtátok a videót, aminek nagyon örülök. Jó volt látni, hogy azok is élvezik, akik először hallanak a sorozatról, és főleg azok, akik meg látták az eredeti 3 részt. És tényleg egy hatalmas boldogságlöket olvasni a reakciókat. Persze a kommentek között becsúszott egy-két, mikor lesz felrész populár, meg random ti írtátok kérdések, de ez megszokott. Illetve volt olyan, aki írta, hogy először látott tőlem LPS-es videót, és ezzel megszerette őket, és többet szeretne látni, szóval az ilyeneknek nagyon tudok örülni. És sokan jeleztek vissza 16-17 vagy nagyobb korosztályból is. Szóval igen, ezek boldogá teszik a kicsi szívem, és ad egy boostot a folytatáshoz. De most megyek aludni, és holnap folytatjuk. De ezt ti majd csak a következő videóban fogjátok látni, amiben bemutatom a második és a harmadik rész készülését. Olyan hosszúra sikerült ez a hogyan készült, hogy muszáj volt 2 részre szednem. Szóval találkozunk a következő videóban. Bye!